A mai műsorban egy olyan helyre látogatunk el nézőinkkel, ahol a mesék, az erdélyi legendák születnek, elevenednek meg. A Székelyföldi Legendárium otthonába hívjuk Önöket, nem a Varázshegyen túlra, ide Székelyudvarhelyre. Azt nézzétek! Rika, te! Látod-e, hogy világít? Ha nem a szememmel látnám, egyszer el se hinném. A fiatal csapat munkájának köszönhetően a székelyföldi legendák jártak már Kalkuttában, Amerikában, Svédországban, Magyarországon, és többnyire díjakkal tértek haza. Legutóbb, a tavaly decemberben a Lakiteleki filmszemléről hoztak haza elismerést, és még abban a hónapban egy 13 részes új évaddal is készültek a gyerekeknek, és nem csak. Itt van az egyik szárnya az épületnek, itt vannak a főleg, hát például ők ilyen rigeket készít, tehát ami segítségével mozgatják a figurákat, ugye, a 3D figurákat. Ildikó most tanulja, Tamás. Most lehet amúgy Tamás Brassóból jött, nem mindenki, nem székelyudvarhelyi. Na és hát a lényeg az, hogy ő, amit készít, gyakorlatilag az idegrendszer, tehát és Tamás az idegsebész. Látod, tehát amit csinálom, tehát ez mozgatja meg fülcimpától, bajusz, minden, ami... Stéphen, kit csinálsz? Ez Orbán Balázs. Orbán Balázs csinálja ki Tamást. Hát egyébként az a lényeg, hogy pont Orbán Balázs készül, lesz egy hologram az Orbán Balázs mozomba a Székelyfürdőn, és azon lesz egy animáció. Akkor elkészül egy modell, egy karakter, ami csak ennyiből áll, ez egy ilyen háló. Uh-huh. Ez első fázisban ez csak egy szobor, ez csak így tud állni ebben a pózban, így van megtervezve. Ez csak a domborzata, az arányai a karakternek, ez így le van fagyasztva. Az én feladatom az, hogy egy ilyen karakter, mikor megvan, akkor belehelyezek egy ilyen csontvázat, így néz ki alatta. Ezzel mozgatjuk meg a karaktert. Tehát ezt úgy lehet ezt venni, mintha a karakternek a csontváza, ízületei, izomzata, és mi egymás. Ez mozgatja meg. Egy rignek az építése legfőképpen abból áll, mint az a fontos, hogy az animátoroknak minél jobban megkönnyítsük a dolgokat. Egy karaktert minél kevesebb mozdulattal, minél kevesebb ilyen kattogtatással, minél kevesebb technikai akadállyal tudjanak megmozgatni egy karaktert. Nem tudnám csinálni, hogyha nem szeretném, de időnként szeretem felváltani valami másról. Például időnként vállalok én is egy animációt. Az azért is jó, mert jobban megismerkedek például ennek a rendszernek a gyengeségeivel. Jobban megismerő esetleg, mit kell megjavítsak, hogy mit, hogy kéne jobban csináljak, mert az animátorok nem tudják mindig szóból szelmagyarázni. Sokkal jobb, hogyha ezt én tapasztalom, és ezt én látom, hogy hol kell javítani. Na, és akkor hát Ildikó tanul, Zsiga ő animátor, animál. Itt bent vannak az animációs vezetők, pont egyik kollega kiment. Hát itt gyakorlatilag ide folyik össze minden. Lacikáék, ők azok, akik az animációkat ellenőrzik, javítják. Elég sok munka ez, tehát egy elég sok figyelmet, türelmet igénye. Ott, akit gyerekek látogatóban mondták maguknak, jó munkahelyik van, egész nap rajzfilmet néznek. Csak elég lassan nézik a rajzfilmet, mert egy frémenként azért szaporátlan.